Jó estét kívánok! Köszönöm, hogy ennyien eljöttek. Megpróbálok ma néhány érdekes dolgot mondani a rendről és a rendezetlenségről, vagy talán inkább elsősorban arról, hogy mi van a kettő között. Ez egy nagyon általános téma, mint majd a vezető második részében erről röviden említést is teszek. Majdnem mindenben előfordul rend és rendezetlenség, egészen a molekuláktól a társadalmakig. Én elsősorban arra fogok koncentrálni, hogy mi van a kettő között. Ez az ábra mutatja, hogy ez egy érdekes tartomány. Ha megpróbálják magukban eldönteni, hogy ez most egy rendezett vagy egy rendezetlen ábra, akkor nehéz helyzetbe kerülnek, mert bizonyos szabályszerűségek azért nyilvánvalóan vannak ebben az ábrában, ugyanakkor az egész mégis olyan véletlenszerű, rendezetlen. És végül arról szeretnék beszélni, hogy ez a jelenségkör, amiről szó van, ez elméletileg értelmezhető, milyen mélységig lehet megérteni ezeket a dolgokat. Hol található rend és rendezetlenség? Hát szinte mindenhol. Én ebből elsősorban két dologra fog koncentrálni, arra, hogy az élettelen természetben hol található. Fog az élő természetből is példákat mondani, és fogok arról beszélni, hogy az embercsoportok viselkedésében rendezetlenség, rendeződés milyen körülmények között megy végbe. Tehát mindannyian tudjuk, hogy lehet a lakásunkban rendetlenség, például én valamivel rendezettebben néznék ki, ha volna rajtam nyakkendő, de így sokkal könnyebb előadást tartanom. Munkahelyünkön gondolataink lehetnek kuszák, és hát bizony a társadalmi változások során is rendezetlenség előfordul. Tehát az első nagy témakör, amiről beszélni fogok, az a rend és rendezetlenség formái a élettelen természeti jelenségekben, a fizikában, és innen megyünk majd tovább. Lehet rend, illetve rendezetlenség térben. Ez majdnem a legismertebb megnyilvánulási módja ennek a kérdéskörnek. Ugye a kristályokban nagyon szabályosan rendeződve vannak a molekulák, mindenki ezt valahogy a renddel azért asszociálja önmagában, és tudjuk, hogy a gázokban, folyadékokban a molekulák így rendezetlenül össze-vissza mozognak. Időben lehet rend vagy rendezetlenség, rend mondjuk egy ritmikus, egy nagyon monoton, pak-pak-pak valami hang, nagyon egyenletes, és rendezetlen a zaj. Mondjuk, hogyha a rádiót nem sikerül jól beállítani, akkor serceg, ez egy ilyen bántó hang. És volt erre ilyen jellegű példa egy korábbi előadáson, Jéki László előadásán, amikor lehetett hallani, hogy a becsapódó radioaktív atomok milyen rendezetlen módon produkáltak hangot a Geiger-Müller számlálóban. Kicsit érdekesebb már, és persze ezekről fog inkább beszélni, a térben és időben egyszerre lezajlódó, szabályos vagy szabálytalan dolgok. Itt látunk valamit, amiről most ez egyelőre még ilyen, tehát most nem kvantitatív módon, érzésre mindenki látja, hogy itt van valamiféle szabályszerűség. Ez egy fajta rendezettség térben és időben egyszerre. Ez pedig annak a párja, mondjuk ez egy ilyen gyertyaláng-szerűség, ez pedig egy tábortűz. Tehát itt most már szabálytalan, kaotikus, időben, térben való folyamatot látunk. Valahol lehet, hogy nem ez a legérdekesebb kép, amit mutatni fogok, de mégis centrális az előadás szempontjából, mert itt mutatom be, hogy mik a végletek, a legszélsőségesebb formája a rendnek térben. Most arról beszélünk, hogy térben mi van. Ez egy ilyen nagyon egyszerű kristályrács. Ez egy abszolút rendezetlen pontok halmaza a térben, ezen a síkon. És
felvetődik a kérdés, hogy mi van a kettő között. És hát arról fogok majd beszélni, hogy az érdekes dolgok a kettő között vannak. Mi van a teljes rendnél? Egyetlen egy mintánk van, ez a négyzetrács, egy szabály. Egyetlen egy szabállyal ez előállítható, mindig megadott mértékűt kell ugrani egy adott irányba, és ott leteszünk egy pontot. Alig van információ egy ilyen képben. Ez a teljesen rendezetlen mintázat. Érdekes dolgokat lehet erről is mondani igazából, mert nagyon egyszerű szabállyal lehet egy ilyen mintát létrehozni. Minden egyes lépésbe valahol a négyzeten belül egy véletlen pozícióval leteszünk egy pontot. Ez egy egyszerű szabály. Ugyanakkor ez nagyon sok információt tartalmaz ez az ábra, abból a szempontból, hogyha most nem tudjuk, hogy mi volt a szabály, csak meg kell adnunk, rekonstruálnunk kell, meg kell adnunk azt az információt, ami szükséges ahhoz, hogy ez az ábra előálljon, akkor bizony minden egyes ponthoz külön a koordinátáját meg kell adnunk. Nincs szabály. De nagyon sok információt tartalmaz ez az ábra. És a kettő között van az, amit bonyolultnak lehet nevezni. És ez a kérdés, mi az, hogy bonyolult? Igazából nem fogom tudni ezt jól meghatározni. De csak mondok majd róla dolgokat, hogy mi az, hogy bonyolult. Térben. Mi az, hogy térben bonyolult? Tehát ez valami olyasmi, hogy egyszerre több minta van jelen. Nincs egy minta, vagy egy nagyon kusza ábra, hanem többféle minta van egyszerre jelen. Sokféle szabállyal lehet csak leírni ezt az ábrát, és sok információt is tartalmaz, nem olyan sokat, mint egy teljesen véletlen ábra. Ez egy izgalmas tartomány, erről fogunk beszélni. Az a kérdés, hogy mennyire általánosak a tulajdonságai ennek a közbülső, átmeneti, bonyolult tartománynak. És a fizikán belül jelentős felfedezések születtek, amik arra utalnak, hogy ez az átmeneti tartomány, ez érdekes, izgalmas és elég általános. Nagyon különböző rendszerekben, nem csak fizikai rendszerekben történik valami olyasmi, amit most mutatni fogok. Tehát kiindulunk, ez egy olyan dolog, amit rendkívül jól az asszisztensemnek sikerült megvalósítania, hogy véletlenszerűen pontokat rakunk le ebbe a négyzetbe. Tehát honnan indulunk ki? Abból a bizonyos véletlen végletből. És megyünk egy irányba, egyre rakunk le újabb és újabb kis kék köröcskéket egy négyzetrácsra. Valahol elkezdenek kis minták megjelenni. Pedig semmit nem, tényleg csak ez történik, hogy véletlenszerűen rak le a számítógép egy üres helyre egy kis kört. Valamiféle kis alakzatok, rácsállatoknak hívják különben őket, mert föl lehet bennük mindenféle érdekes formákat fedezni, és van egy pillanat. Ez az a pillanat, visszamegyek, elnézést, akkor most újra fog kezdődni. Tehát van egy pillanat, amikor, de legalább van időm elmondani, létrejön a rendnek egy különleges formája, amikor kialakul egy összefüggő hálózat, egy összefüggő klaszter, úgy mondják, egymást érintő kék korongokból. Ez fog pirosan villogni. Ez az összefüggő, az egész rendszerre kiterjedő alakzat, ez egyfajta rend. Erről fog beszélni később. Most a rendnek ez egy nagyon szabálytalan alakzat, de mégis vannak saját törvényszerűségei. Tehát ez az a pillanat, amikor a rendezetlen fokozatosan átmegy rendezetbe, és látni fogjuk, hogy befejeződik a szimuláció, beáll a teljes rend. A kettő között előfordult ez a pirossal jelölt, komplikált alakzat, aminek azt mondjuk, hogy fraktál geometriája van. És akkor most előbb összegzem, hogy hol tartunk, tehát az érdekes dolgok az átmenetnél történnek, ott különleges alakzatok jelennek meg,
Ilyen átmeneteket a legkülönfélébb helyzetekben a természet produkál, például úgynevezett fázisátalakulások során, amikor mondjuk a víz megfagy, és a vízmolekulák a jégkristálynak megfelelő alakzatba rendeződnek, de még tipikusabb az úgynevezett növekedési jelenségek során, amikor valamilyen kis magból növekszik egy alakzat, és ez az alakzat, ami létrejön, ez bír ezzel a tulajdonsággal, ami a teljes rend és a teljes rendezetlenség között van valahol. Ilyen a hópehely is, hát ma éppen havazott, nagyon sok ábrán van hópelyhekből, de nem mutatok itt be, ebből inkább másokat választottam. Inkább ki akarom emelni, hogy ezek a komplikált alakzatok, amikről most szó lesz, ezek olyanok, amik a természetben úgy mondjuk önszerveződéssel jönnek létre. Tehát van egy egyszerű szabály, ami egy komplikált alakzatot hoz létre. Ez az egyszerű szabály az előbb az volt, hogy véletlenszerűen laktunk le pontokat, és az alakzat, ami kijött, pirossal villogott, az igazából egy elég komplikált alakzat volt. Ezt hívjuk önszerveződésnek, ennek nagyon sokféle példája van, néhányat be fogok mutatni. De az élő világra az a jellemző, hogy ezeket létrehozza. Ezeket úgy önszerveződő mechanizmusokkal létrehozza ezeket a komplex alakzatokat, például az agyunkban az ideghálózat, vagy az érrendszerünk, ez egy ilyen nagyon komplikált, ágas-bogas struktúra, amit az élet létrehoz. Azért, mert valahol ezek érdekes és fontos alakzatok optimalizálják valahol a létezését azoknak az objektumoknak, amik ezzel a geometriával bírnak. Erre példákat fogok mutatni. De előbb beszéljünk csak ezekről az alakzatokról. Ezeket a fraktáloknak hívjuk, ezeket az összetett, nagyon komplikált geometriai alakzatokat, amelyeknek a dimenziója nem 1, 2 vagy 3, hanem valamilyen tört szám. Hát nem olyan könnyű elképzelni egy tört számú, dimenziójú objektumot, megpróbálom azért ezt érzékeltetni. Ugye ez, amit itt látunk, erről mindenki tudja, hogy ez egy vonal, ez egy egydimenziós objektum. Miért egydimenziós? Azért, mert hogyha egy R sugarú tartományt kivágunk belőle, akkor a benne levő tömeg, vagy golyócskák száma, az ennek a sugárnak az egyes első számú hatványával változik. Tehát kétszer akkora sugarú körben kétszer annyi golyócska van. Ez egydimenziós. Ez egy kétdimenziós objektum. Itt, hogyha kétszeresére növeljük a sugárt, akkor négyszer annyi golyócska lesz benne. Tehát ez az összefüggés, a golyók száma a sugárnak az 1, 2 vagy harmadik hatványával változik, ha ez 1, 2 vagy 3 dimenziós objektum. Van-e olyan objektum, amire mondjuk a golyócskák száma úgy változik, hogy 1,468, egy furcsa tört szám. Van-e ilyen objektum? Konstruáljunk egy ilyen objektumot ezzel a módszerrel. Kiindulunk egy négyzetből, ebből a négyzetből kivágunk 4 kis négyzetet, marad 5. Hát ez nagyon egyszerű. Most ugyanezt megismételjük erre az 5 megmaradt kis négyzetre. Mindegyikből kivágjuk az 4 picit, arányosan. Ezt a folyamatot elven végtelen sokáig lehet folytatni, és ez most itt a 6., 7. lépés után van, amit itt látunk, de azért egy egyre érdekesebb, egyre összetettebb, komplikáltabb alakzat jön létre. Ez most már egy olyan objektum, amiben, hogyha a sugarat 3-szorosára növeljük, tehát itt ekkorát vágtunk ki belőle, utána pedig ráugrunk erre az egészre, 3-szor akkora területet nézünk, 9-szer akkora kellene, hogy legyen a benne levő részecskék száma, hogyha ez egy kétdimenziós objektum lenne. Valójában 5-ször akkora lesz.
Azért, mert megismételtük ezt még 4-szer. Ráadásul ez egy olyan objektum, ami az úgynevezett önhasonlóság tulajdonsággal rendelkezik, exaktul önhasonló. Ha az egész objektumot vesszük, és azt lekicsinyítjük harmadára, és beillesztjük ide a közepére, akkor ugyanaz fogjuk látni, ugyanúgy fog kinézni ez a lekicsinyített objektum, mint ami már eredetileg is ott volt. Ez egyáltalán nem egy triviális tulajdonsága, nem egy egyszerű tulajdonsága egy geometriai alakzatnak. Ezt hívjuk önhasonlóságnak, amikor valakinek a része ugyanolyan, mint az egész. És ez egyfajta rend. Én azt akarom itt csak mondani, hogy ez egyfajta rend, de egy kicsit másmilyen rend, mint amihez szokva vagyunk. Egy szabály, egy szabályszerűség. Én most itt próbáltam egy geometriai, kicsit összetettebb rendre példát mutatni. A természetben nem így néznek ki a fraktál objektumok, ahogy az előbb mutattam, hanem sokkal inkább így, mint ez. Ugyan ez éppen egy számítógépes modellnek az eredménye, de fogok mutatni dolgokat, amik így fognak kinézni, és nem számítógépes modellek. Ez most már egy ilyen véletlenszerű alakzat, tehát itt most már látjuk, mondjuk ide lehet képzelni egy érhálózatot, ezt már említettem ezt a példát, és itt is van önhasonlóság, statisztikus értelemben, hogyha nézzük ezt a tartományt, és elképzeljük, hogy lekicsinyítjük és ide tesszük, akkor vagy mondjuk ezt a tartományt nézzük, lekicsinyítjük és ide tesszük, akkor úgy tetszik, valamilyen értelemben varázslatos módon, amit látunk ezek után a kicsinyítések után, az valami olyasmi lesz, ami már eleve ott volt. Nem pont. Ez egy statisztikus, ebben van véletlenszerűség. Tehát ha úgy tetszik, a exakt önhasonlóság az a rendnek egyik formája, és ez egy másik fajta, ebben megvan ugyanaz a fajta rend, plusz még van hozzá egy kis rendezetlenség is. Hát ez eddig kicsit elméletieskedő volt. Most mutatok példát arra, hogy egyszerű kísérleti rendszerekben tehát amit most mutatok, az épp nem egy természetben ebben a formában előforduló, de hasonló formában előforduló azért jelenség. Úgy buborékokat fogok mutatni, tehát itt most azt fogjuk látni, hogy ebbe a kék folyadék rétegbe nő egy buborék. Itt a közepén megy be a levegő, ez nem számítógép, ez nem komputergrafika, ez egy kísérlet, így néz ki a kísérlet egyébként. Amit itt most mutatni fogok, ezt nem nagyon jól lehet így látni, de körbeadom. Reméljük valameddig még működőképes marad. Két üveglap között van egy vékony folyadékréteg, ez a folyadékréteg itten méz, amiben hatóságilag engedélyezett ételszínezék van. Én raktam bele egy pár hete, és ezzel a pumpával levegőt fújok bele, és nem látni messziről, de nem baj, mert mondom, körbeadom. Ez a buborék nem olyan formát mutat, mint az ottani, mert mások a kísérleti körülmények, de nem kör alakú. Kérem majd aztán körbeadni. Tehát én itt most egy adott ponton megállítom ezt a kísérletet, és ez egy olyan alakzat, amit kérek megjegyezni, mert hasonlít a korábbi alakzatokhoz, ez most már egy kísérleti dolog, itt lett a levegő befújva, és a buborék ebben a folyadék rétegben, itt, amiben mindenféle véletlenszerűségek is voltak, kis golyócskák akadályozták a buborék növekedését, egy ilyen alakzatot hoztak létre, amelyik önhasonló tulajdonságokkal rendelkezik. Hasonlít ahhoz az ábrához, amit az előbb mutattam. Hát ez egy nagyon, a több száz hasonló képből álló kollekció van, mindegyik más természeti jelenségről szól. Ez Kínából
fölött készült egy szatellitáról ez a felvétel, tehát ez mostan sokszor 10 kilométeres skálán látunk valamit, ami egy elágazó alakzat. Itt a barna tartományok mélyén mindenhol egy folyócska vagy egy patak folyik, a fehér tartományok hóval vannak fedve. Ez egy hegység, és ez a folyóhálózat, úgy mint az érhálózat, vagy az előbbi buborék, összeáll egy ilyen önhasonló, elágazó struktúrává. Amit itt látunk, az most már élővilágból van, ezek baktériumtelepek. Baktériumokat tesznek tápanyagot tartalmazó gél felületére. Ezek a baktériumok szaporodnak, és újabb területeket foglalnak el a felületen, és ilyen alakzatokat hoznak létre. Persze csak bizonyos körülmények között, ha nincs túl sok táplálékuk, és ennek az alakzatnak a kialakításával optimalizálják a táplálék mennyiségnek a megszerzését. Tehát ez a komplikált fraktál alakzat ebben az esetben a táplálék megszerzését optimalizálja. És itt vannak ezek a kis fekete korongok, amikről később még szó lesz. Ezekben a korongokban sok 100, esetleg 1000 baktérium mozog körbe-körbe. Végül azt mutatom meg, hogy milyen alakzatot hoznak létre, szintén ilyen folyóhálózatszerű alakzatot hoznak létre, amöbák. Ezek az amöbák az erdő talaján élnek, ha nincs elég táplálékuk, akkor elkezdenek egymásnak jelzést kiadni, hogy csináljunk már valamit. Gyűljünk össze, vagy nincs elég táplálék. Hát itt most látjuk, hogy véletlenszerűen, ez több százszorosan felgyorsított felvétel különben, kiadnak valamilyen kémiai jelzést, ez diffundál a közegbe, és megmondja nekik, hogy hol kell összegyűlni, és egy ilyen antinövekedést produkálnak, úgy visszafele, és utána, ez már nem tartozik a rend és rendezetlenség kérdéséhez, de tényleg érdekes, valahogy ezek az amöbák összeállnak egy ilyen gilisztaszerű lényé, és együtt mozognak, egy jobb helyet keresnek. Valahol azért ez a kollektív viselkedésnek egy érdekes példája, tehát amikor összeáll sok élőlény és együtt valamit csinál, ez egyfajta rendeződés, és erről fogok a későbbiekben beszélni. Amöbák helyett emberekre vonatkozólag. Tehát most valamennyire lezártam azt a részt, hogy térben milyenféle rendezettség, milyenféle komplikált alakzatok jöhetnek létre. Most szeretnénk megérteni, hogy hogy alakulhatnak ki ilyen komplikált alakzatok. És ezt a modellezés segítségével fogjuk csinálni. Ez egy új dolog valahol, az ember hagyományosan annak idején elmagyarázott dolgokat, utána Newtontól kezdve differenciál egyenleteket írtak föl a fizikusok arra vonatkozólag, hogy minek kell történnie egy rendszerben, ha adott erők hatnak, és így tovább. Tehát bekövetkezett az egyenletek időszaka, és most a számítógépek idejében pedig a valóságot nem egyenletekkel modellezzük, hanem másképpen. Például, hogyha van valamilyen sok részecskéből álló rendszerünk, akkor minden részecskét külön-külön a számítógépben valahogy leképezünk, objektumokat definiálunk, ezek között, az objektumok között valamilyen szabályokat definiálunk, egyszerű szabályokat, és utána a számítógépben hagyjuk, hogy ezek a szabályok kifejtsék a hatásukat. És hát filozófus kollégáim biztos megkérdőjeleznék ezt az állítást, de én úgy veszem észre, hogy nap mint nap ez működik, hogy az emberek egyszerű modellek alapján próbálják megérteni azt, hogy mi történik velük az életben,
Tehát van egy gyakorlatias definícióm arra vonatkozólag, hogy mit nevezünk annak, hogy megértettünk valamit, és ez az, hogy csinálunk róla egy modellt, mi, fizikusok a számítógépben, ezt a számítógépben működtetjük ezt a modellt, és hogyha ez a modell olyan, hogy visszaadja a természeti jelenségnek a tulajdonságait, ráadásul egyes esetekben meg is jósolja, hogy mi fog történni, hogyha a kísérletet befolyásoljuk egy kicsit, akkor akkor azt mondjuk, hogy valahol sikerült a modellnek megragadnia a jelenség lényegét, tehát a jelenség lényegét értettük. Látom, hogy nem biztos, hogy jól működik. Működik azért a modell? Jó, vízszintesen kell tartani, akkor egy kicsit segíthet a buborékkal való játszadozás, hogyha nem függőleges állapotban van a berendezés. Tehát most egy egyszerű modellről fogok beszélni, arról, hogy ilyen fraktál alakzatok hogyan jöhetnek létre, mi lehet a magyarázata annak, hogy ilyen komplikált alakzatok jönnek létre egyszerű fizikai rendszerekbe. Erre javasoltak egy ilyen aggregációs modellt. Az aggregáció az azt jelenti, hogy valahogy halmozódnak, összekapcsolódnak mozgó egységek. Ezt úgy hívják, hogy diffúzió limitált aggregáció, mert a részecskék itt diffundálnak, mint ahogy a képernyőn látszik, és ha összeérnek a véletlenszerű mozgásuk során, akkor összetapadnak. Most ugyanezt látjuk, ezt a számítógépes szimulációt, csak sokkal messzebbről, egyszerre sok száz, sok ezer részecske összetapadása után bekövetkező ábrát látjuk. Tehát a szabály nagyon egyszerű, véletlenszerűen bolyonganak részecskék, úgy, mint ahogy az amöbák is egy korábbi ábrán, és összetapadnak. Ott az amöbák miután összetapadtak, még együtt is mentek tovább, ebben a modellben ők megállnak. A baktériumok telepek növekedésére például ez jellemző, hogy ahova az élelem oda diffundál, ott a baktériumok tudnak szaporodni. Tehát ez a modell a baktérium telepek növekedését írja le, és valóban az ábra hasonlít is ahhoz, hogy a baktérium telep kinézett, és az a jelenség, ami itt van, hogy a szabályunkban csak az szerepel, hogy mozog és tapadj össze. Ez az ábra, ez nincs benne a szabályban. Az ábra, ami létrejön, sokkal bonyolultabb, mint a szabály, és ezt hívjuk önszerveződésnek. Valahol mi, emberek, a biológia valahol ezt feltalálta, hasznosítja, egyszerű fizikai szabályok alapján nagyon komplikált morfológiákat hoz létre, mint amilyenek mi is vagyunk. A következő rész arról szól, hogy időben is lehet rendeződés. Időben való rendeződést szinkronizációnak hívjuk. Többféle rendeződés, többféle időbeli függés rendeződhet össze. Lehet ez az időbeli függés valamilyen hullámos, ez három különböző, mondjuk élőlény által kiadott jel. Itt ugyancsak három különböző élőlény szaggatott jeleket ad ki, itt pedig három különböző élőlény, majd látni fogjuk, emberekre fogom ezt bemutatni, egy jelet ad ki. Akkor szinkronizálódnak, ha így időben a fázisa, úgy mondjuk, a viselkedésüknek összehangolódik, és mindent egyszerre csinálnak. Nagyon sok példa van erre a fajta rendeződésre a természetben, tehát az időbeli rendeződésre. Ez a fajta rendeződés, amit itt látunk, ezt a tűzlegyek, amik Tajföldön, Kelet-Ázsiában élnek, produkálnak, egyszerre villognak, folyóparti fákon sokszor sok százezer tűzlégy egyszerre villog. Kabócák, ők Magyarországon nem nagyon élnek, de az Egyesült Államokban olyan kabócák élnek, amik 13 évente jönnek elő a Földből. A szaporodási ciklusuk
teljesen szinkronizálódik. És a szívünk működését is azt teszi lehetővé, hogy van a szívünkben egy idegközpont, amelyen belül a sejtek összeszinkronizálódnak, és a megfelelő ritmusban adnak ki jeleket. Hát én itt a vastaps példáján fogom bemutatni a szinkronizációt. Mondjuk örülnék, hogyha az előadás után sikerülne elkerülni a vastapsot. Ez az előadás, ami után ez volt, ez a felvétel, valahol igazából direkt nincs hang. Volt hang az eredeti felvételen, kérem figyelni, hogy mit látnak, az emberek tapsolnak, valahol itt van egy néző, ugye, látni remélem, valahogy ő nagyon másképp tapsol, mint a többiek. Lehet, hogy már önök között is volt ilyen, aki, hogy megpróbálta. Ő tud valamit arról, hogy mi várható. Néha fölgyorsul, lelassul, de alapvetően lassabban tapsol, mint a többiek, és aztán elérkezik egy pillanat, ugye, amikor mindenki egyszerre tapsol. Tehát ez emberi viselkedés rendeződése időben. És itt azt akarom csak érzékeltetni, erről több publikációnk született, hogy elméletileg is lehet ezeket a dolgokat interpretálni. Tehát ez nem egyszerűen csak egy mérés. Maga a mérés egyébként így néz ki, hogy ez a teljes hangerő, ez egyszerre csak egy ilyen periódikus jellé válik. Ez egyetlen egy embernek által produkált hangerő, és jól látszik, hogy ő gyakrabban csapja össze a tenyerét, és amikor a többiek már összeszinkronizálódtak, ő is lelassul. Hogy miért kell lelassulni ahhoz, hogy szinkronizálódni tudjunk, és a szinkronizáció eredményeképpen egy sokkal nagyobb pillanatnyi hangerőt tudjunk produkálni, amivel az elismerést egy kicsit, mert ugye valahol a taps az egy hang gerjesztése. Tehát minél nagyobb hangerőt produkálunk, annál nagyobb az elismerés, látszik is, hogy itt a hangerő fölmegy nagyobb értékekre, mint itt. Tehát akkor tudjuk csak szinkronizálni a működésünket, ha lelassulunk. És ezt valahogy spontán felfedezi az ember. Rátérek a következő példára, ami arról szól, hogy ami itt látható, hogy viselkednek stadionokban az emberek, a meccseknek különösen abban a szakaszában, amikor nem olyan érdekes, és kicsit egymással vannak elfoglalva. Tehát egy ilyen hullámszerű mozgás vonul végig, nem ennyire gyakran, mint ahogy itt látni, itt most körbe-körbe megy a felvétel. Az emberek ülnek, várnak, hogy történjen valami, és hogyha mellettük fölugranak a többiek, akkor ők is fölugranak. Az volt a mi kérdésünk, hogy elméleti úton van olyan egyszerű modell, amivel emberek viselkedése leírható. Tehát ez egy rejtélyes dolog-e, vagy eljutottunk-e már odáig a dolgok megértésében, hogyha másképp nem is, de legalább számítógépben hitelesen reprodukálni tudjuk azt, hogy mi zajlódik le ilyenkor. És ez, amit itt látunk, ez ennek a modellnek egy ilyen demója, ha úgy tetszik, ez egy számítógépes modell, amit látunk, ami azon alapszik, hogy háromféle állapot van, az emberek lehetnek aktívak, ha aktívak, akkor a szomszédjaik aktivitását kiválthatják, gerjesztik a szomszédaikat, és lehetnek passzívak, amikor már éppen fölugrottak, és most éppen nincs kedvük újból fölugrani. És hogyha ezeket az egyszerű szabályokat egy számítógépes modellbe beletesszük, akkor azt látjuk, hogy most ez már egy olyan ez is szimuláció, itt most néhányan fölugrottak, 5-10 nem sikerült hullámot gerjeszteni. De aztán egyszerre csak, hogyha ez kijön a számításokba, hogy a 30 ember fölugrik, akkor a többiek becsatlakoznak, és ami kialakul, az egy hullám. Nem is nagyon lehet más, ha az emberekről azt tesszük föl, amit az előbb elmondtam, hogy gerjeszthető, aktív vagy passzív állapotban vannak.
És ez az utolsó rész az előadásban, tehát amikor valahol egyszerre a időbeli és térbeli dolgok rendeződéséről lesz szó. Ez a mozgás során, tehát most helyváltoztatásról lesz szó. Térben mozgunk. És ennek amiről ugye a térbeli mozgás rendeződésére ez a legegyszerűbb példa talán, hogy madarak táplálkoznak össze-vissza a Földön, valamilyen jelre fölrebben ez a madárcsapat, és tudjuk mindannyian, hogy teljesen rendeződve elrepülnek. Ez egy kicsit rejtélyesebb, mint az ember gondolná, hogy ez hogy történik. És ezt meg lehet próbálni, megmagyarázni valamilyen modell segítségével ismét. Tehát alkotunk egy egyszerű modellt, mindenki próbálja azt az irányt fölvenni, amit a szomszédai fölvesznek, és még van valamilyen zavaró hatások mindig jelen, össze-vissza fúj a szél, minden madárban van valami bizonytalanság, minden élőlényben van valamilyen véletlenszerűség. Tehát a véletlenszerűség és a determinisztikus az örökké mindig jelen van mindannyiunkban. Nincs két egyforma sakkmeccs, az ember mindig valami mást is csinál. Tehát fontos ezeknek a zavaró hatásoknak is a figyelembevétele. És most megmutatom, hogy hogy néz ki, ha ezt a rendkívül egyszerű elképzelést, modellt, hogy minden kis sárga nyilacska próbál a szomszédjához igazodni, és még közben valami zavar is van a mozgásában, mit hoz létre. És ugyan itt most tényleg helyhiány miatt mindenre nem lehet példát mondani, ha itt most madárcsapatokról mutatnék felvételt, nagyon hasonló lenne. A számítógépes szimulációnak ez egy ilyen következő szekvencia, itt egy kicsit kevesebb a zavaró hatás, a rendeződés is erőteljesebb, ez inkább talán egy halrajra emlékeztet. Végül azt akarom megmutatni, hogy mi történik abban az első 10 vagy 1000 másodpercben, amikor a madarak fölrebbennek, amikor a rendeződés térben és időben végbe megy. Nagyon bonyolult dolgok történnek szimultán ez alatt az idő alatt. Itt most mindenki gyorsan megpróbál a szomszédjához igazodni, de ez természetesen az egész rendszerre, az egész csapatra kiterjedő rendet rögtön nem hozhat létre. Hiszen senki sem tudja, hogy melyik az az irány, amelyikben végül az egész csapat el fog repülni. Az valahogy ilyen önszerveződő módon alakul ki, ahogy fokozatosan igazodnak egymáshoz. És egy ilyen komplikált, örvényszerű, bonyolult ábra alakul ki, ami végül ilyen varázslatos módon átalakul egy teljes rendé. Ez csak azért lehetséges, mert ezek a madarak mozognak, és mozgásuk során észreveszik, hogy másik irányba repülnek, mint a többiek, és egymáshoz igazodnak. Most példákat fogok mutatni mozgás rendeződésére. Ez egy baktériumtelep, nagyon hasonlít ahhoz ez a baktériumfajta, amiről már egyszer beszéltem, akkor sokkal távolabbról kis fekete korongokat látunk, azokban a kis fekete korongokban a baktériumok így forogtak. Tehát, hogyha a madárraj mozgását semmi se korlátozza. Ha azonban a mozgást, ezt a csoportos mozgást, berendeződött mozgást valami egy adott helyre kényszeríti, nem tudnak könnyen eltávozni a baktériumok ebből a tartományból, akkor így körbe mennek. És fizikus révén olyan dolgokkal szeretünk foglalkozni, amik valahol általánosak. Tehát nem csak a baktériumok világában fordulnak elő, hanem sok más helyen máshol. Amit itt látni, ez nemrég ért véget a Ramadán, amikor egy hónapon át ez a jelenség nap mint nap folyamatosan
történt. A Mekkában, a Kábakő körül körbe-körbe mennek az emberek, mert egy adott térségbe vannak szorítva, haladni akarnak, igazodni akarnak egymáshoz. Létrehoznak egyfajta rendet, egyfajta rendezett mozgást. Ez felbátorít minket arra, hogy most az utolsó részben arról beszéljünk, hogy mozognak embercsoportok. Ezt ugye egyrészt meg lehet figyelni, másrészt megint csak a megértést úgy próbáljuk megvalósítani, hogy számítógépes modellt készítünk arra vonatkozóan, hogy mik irányíthatják, milyen hatások befolyásolhatják az emberek csoportos mozgását. Itt már bizonyos ellenállásba is lehet ütközni, mert az emberek nem szívesen gondolnak arra, hogy ahogy ők kollektív módon viselkednek, azt egyszerű részecskékkel le lehet írni. Érdekes tapasztalatom volt ezzel kapcsolatban Indiában, ahol ezeket a vizsgálatokat a legkisebb értetlenség nélkül könnyen elfogadják, hiszen ott a mindennapi gyakorlatban, mind a mai napig a karma elmélet, tehát az, hogy az életet ugyanaz a legkülönfélebb szinteken ugyanazok a törvényszerűségek hatják át. Ezek az elgondolások mind a mai napig működnek, tehát mondjuk egy indiai embert nem zavar az, hogy ő esetleg az ő mozgását ugyanazok a törvényszerűségek írják le, mint a baktériumoké. Minket ez egy kicsit jobban zavar, én mégis azért megpróbálom ezt itten valahogy motiválni, hogy vannak helyzetek, amikor megérthető, egyszerű modellekkel, hogy hogyan viselkedünk. A kölcsönhatás, amit most a mozgó emberek között feltételezni fogok, annak az eredete, az fizikai lehet, pszichológiai és szociológiai embercsoportokban. Végül ez mind fizikai erővé konvertálódik. Hogyha embertömegek mozognak, mint az előbb a Kábakő körül, összeér a válluk, lögdösik egymást, fizikai erő lép föl közöttük. Ha egy liftbe belépünk, és ott elhelyezkedünk valahogy egymáshoz képest, valamiféle pszichológiai, ez a pszichológiának egy területe, a proximika, valamiféle pszichológiai hatások következtében eltávolodunk egymástól, valamilyen a gondolataink, vagy az agyunk intellektuális működése transformálódik fizikai erővé, és a végén a lábunkkal meglökjük a talajt, és a Newton törvény értelmében haladunk. Tehát a gondolataink, a lelki rezdüléseink bizonyos helyzetekben átalakulnak fizikai erőkké. A szociológia az egy hasonló dolog. Ez az ábra azt mutatja, próbálja mutatni, hogy ezek az erők, amikről az előbb beszéltem, ezek tényleg valahol kell, hogy hassanak, mert ezek az emberek, akik több órán át állnak egy ilyen termálvizes medencében, azok ösztönösen próbálnak úgy elhelyezkedni, hogy minél távolabb legyenek a többitől. Ez egy taszító erő, molekulák között föllép ilyen taszító erő, és ugyanúgy, ahogy a molekulák, az emberek is berendeződnek egy kristályrácsba. Tehát az a feltételezésünk, hogy valamiféle erőket feltételezünk az emberek között, ez működhet. Szemben haladó embereket mutat ez a fénykép. Itt első pillanatra ez egy rendezetlen ábra, nem tudom mennyire látszik a képernyőn, hogy van ebben szisztéma. Van itt rendezettség. Ilyen kis patakokat képeznek az emberek, itt fölfele mennek a képernyőn, itt lefele mennek, itt megint fölfele mennek. Spontán létrejön valamiféle rendeződés, ilyen kis libasorokká formálódnak az emberek mozgás közben, anélkül, hogy erről tudnának. Az a kérdés, hogy ez mennyiben érthető
meg, mi kell ehhez, miért csinálják ezt, hogy csinálják ezt. És semmi más se teszünk, mint a számítógépben azt mondjuk a részecskéknek, hogy menjenek a folyosón az egyik irányba a sárga részecskék, a másik irányba a piros részecskék, és persze ne próbálják egymást kikerülni, hát senki sem szeret összeütközni. És azt látjuk, hogy csodálatos módon ezek a buta részecskék produkálják ezt a jelenséget. Tehát valahogy sorokban rendeződnek. Ez, hogy öntudatlanul megy az ember, és kerülgeti a többieket, belekerül ebbe a helyzetbe, hogy rendeződik. Persze, hogyha nagyon sokan vagyunk, biztos ezt is már többen átélték, egyszerre 2 metrószerelvény érkezik a Batthyány térnél, akkor tumultus is kialakulhat, és a tumultus az most már inkább jellemző arra, az én fejemben valahol arra a turbulensnek nevezett, tábortűzszerű, szabálytalan, lobogó ábrára. De ezt is produkáljuk, ezt a fajta viselkedést. És ezt a számítógépben így reprodukálni lehet. Végül az utolsó, tehát a konklúzió előtti részben a rendeződésnek egy másik aspektusáról szeretnék beszélni. Azt a fajta rendeződést, hogy embercsoportokon belül egymáshoz mennyire igazodunk. Már a madárcsapat esetében beszéltem erről, hogy a madarok az irányukat egymáshoz igazítják. Vannak helyzetek, amikor ez emberekkel is előfordulhat, és itt pánikhelyzet szimulációjáról beszélek. Az ábra azt mutatja, hogy itt van 90 ember egy sötét helyiségben, az a szürke azt próbálja mutatni, hogy itt füst van, ezek a piros pontok, ezek jelképezik a részecskéket, 2 kijárat van, nem lehet látni, hogy hol a kijárat, és mindenki első szimulációban fejvesztve menekül, rohangászik, és természetesen, ha összeütköznek, kikerülik egymást, de csak akkor tudnak távozni, hogyha az ajtóhoz érnek. Ez egy alaphelyzet, nem figyelünk egymásra, nem rendeződünk, keresjük a kijáratot. 20 másodperc után ebben a szimulációban 39 ember maradt bent a helyiségben. Ha mondjuk most omlik össze a helyiség, akkor ezek rosszul jártak. A következő szimulációban részleges követés lesz. Tehát mindenki egy kicsit figyel arra, hogy a szomszédja mit csinál, egyedül is próbálkozik, és a többieket is figyel. És látszik is, hogy ilyen csapatszerűségek formálódnak, és ugye a csapatnak valamelyik része rátalál a kijáratra, akkor ott többen kijutnak. Tehát ez egy átmeneti állapot, a teljes fejetlenség, a teljes követés, teljes rendeződés között, és itt 19-en maradtak, 19 másodperc után csak 14-en maradtak bent. Végül azt fogjuk látni, hogy mi történik, hogyha mereven követjük a többieket. Tehát csak semmi egyéni. Ez valahol a teljes rendeződés, de nem ajánlom. Tehát valahol, és ez most jön lényegében a konklúzió jön, minden, amit elmondtam, próbálta illusztrálni a következőt, hogy a legérdekesebb tartomány az valahol a teljes rend és a teljes rendezetlenség között van. Sokszor van, ez nagyon gyakori helyzet, ez egy tipikus helyzet. Ilyen világban élünk, ami a teljes rend és a teljes rendezetlenség között van. Gyakori, hogy valahol ez a közbenső állapot az optimális, mint a legutolsó példánál is láttuk, részleges rendeződés, az jobb, és hogy ezeknek a modelleknek a segítségével, amikről mutattam néhányat, eléggé, szóval egyre inkább sikerül betekinteni ezeknek a jelenségeknek a mélységébe, és esetleg a jövőben, nem túl távoli jövőben, az ilyen számítógépes modellekkel
majd már meg lehet jósolni a hétköznapjaink szempontjából fontos jelenségeket. Mondjuk például lehet épületeket tervezni abból a szempontból, hogy pánikhelyzetben optimálisak legyenek. És legvégül mindenképpen szeretnék köszönetet mondani az velem együttműködő kutatóknak, az előadásnak egy jelentős része alapozódott saját vizsgálatainkra, és itt mutatok néhány honlapot, hát ez majd meg fog jelenni a internetes verzión is, ahol további sok érdekes információ elérhető ebből a témakörből.